Na hát itt látható ez az emelkedő trend, ugye, amit egészen szeptembertől február végéig követtünk, illetve március közepéig is, mert belenyúlt egy picit. És utána az emelkedő trendet ugye itt megtörtük, ez egy középre szűkülő háromszög volt, és itt látható a kisebb trendvonal, amit most elindított maga a piac, aztán átváltott egy élesebbre is. De ezek, amik itt találkoztak és szűkültek össze teljesen, ugye ezt letörte maga a piac, ez múlt héten ez történt, hogy itt 127.50-nél ugye kijött az a hír, hogy nem biztos, hogy a japánoknak sikerülni fog ugye a reaktort rendbe hozni. Persze ezt egy európai szakértő mondta, közben a japánok mondták, hogy igazából nem biztos, hogy bármi probléma lesz, és náluk minden rendben van. Utána jött egy csütörtöki nap, amikor is már egy emelkedést tapasztalhattunk, és akkor pénteki nap egy gap up-pal indított, és akkor mindenki azt gondolta, hogy fú, akkor biztos, hogy felfelé fog menni, aztán ennek ellenére elkezdte betölteni a gapet, sőt, még folytatta tovább a downtrendet, és akkor hétfőn a libiai események hatására, illetve ennek ellenére is egy nagyobb gap up-pal nyitottunk, ugye 1,5%-os, és most jelenleg ugye a piac itt tartózkodik, ugye amerikai idő szerint délben. Mit várhatunk ugye ettől a héttől? Hát ugye izgalmas dolgok lesznek a héten, mert ugye múlt héten már a Fed kamatot nem emelt, tehát ez a másik, ami ugye múlt héten elfelejtettem mondani. Ugye ezen a héten a Tiffany fog ugye jelenteni, akkor a RIM, Oracle, Best Buy, az ugye ez a BBY, ugye ami annak a legutóbbi jelentéssel borzasztó rossz lett, és ezért csinálta a 8 dolláros gap down, és utána még 10 dollárig elégészen elesett. És ugye ez az, ami mozgathatja, még ezek a részvények simán mozgathatják a piacot, mert ugye nagy százalékban benne vannak a piacban, és ez az, amit még várhatunk ezen a héten. Ami még történet, ugye elmentünk egészen idáig is, akár eddig a lefelé tartó trendvonalig, visszatesztelhetjük az emelkedő trendvonalat is, tehát ez még belefér még egy downtrendben simán, és nem kell álmodozni arról, hogy akkor lehet, hogy tovább folytatjuk az emelkedést, ezt csak technikai szinten lehet elmondani. És akkor itt látjátok azt, hogy ugye 16-án az egyik rekordforgalom volt ebben az évben, és talán a múlt évet is, sőt a múlt év, mindjárt megnézzük, talán a múlt évet is túlszárnyalta. Kicsit beljebb megyünk. Hát nem, mert májusban, ahogy a Flash Crash-nél, itt láthatjátok a Flash Crash, ott azért nagyobb volt a forgalom. Na, visszatérve erre. Amúgy ennél a két napnál ugyan fresh crash-szerű hatások érzékelődtek, ez a két nagy piros gyertyában, és utána kezdett el beszűkülni középre. Akkor nézzük meg most néhány mai napi daytrade-et, ugye amiket csináltunk. Ugye az egyik a CCJ volt. CCJ, ez eléggé csúnyán néz ki a naposa, de legalább forgalom van benne, és foglalkoznak vele az emberek. Na, nézzük mit csináltuk, ugye 2 percesre ugye kinyitott a piac, és akkor jött Slomónak ez az ötlete, hogy ez bizony egy long 31 felett, a stop még hozzá 20 cent, itt ugye 80 alatt, ez alatt a gyertya alatt. Ugye több lehetőség volt beszállni, ugye egy több 2 perces gyertya, itt láthatjátok, ez legalább 6 perc, és utána még a 8. percben is itt, amikor még elindult, be lehetett szállni. Ezt ugye nem hívják más, mint ugye roll-up, gap up nyitott, elkezdte tölteni a gapet, nem tudta betölteni, és utána egy szépen felfelé szűkülő háromszöggel megindult. Utána elment a csúcsig, ugye itt ki kellett szedni egy felet belőle, ugye ez 31-en sikerült, ugye ez 30 centes profit ehhez képest. Ilyenkor be lehet a stoppot tenni, ugye 31.04-es árat kaptunk, tehát ennek a környékére. Aztán visszaesett, itt akár ki is stoppolhatott egy felet, de aki gondolta, még tovább tarthatta, az én felemet azt hol stoppolta, azt így stoppolta ki ennél a leesésnél. Ugye volt egy visszahúzás, és aztán stoppolta ki a 29-et, de aki megtartotta, az jobban járt még egy negyedet is. Én a maradék teljes félel kiszálltam, annak $1 már ez a kereskedése. A 32-16, több mint $1 most már. Szép forgalommal ment felfelé, tehát annak is igaza volt, aki csak egy féllel tartotta meg. Nézzük a másikat, másik daytrade-ünket, hogy az mi volt. Az a CRUS nevezetű részvény volt, ez is ugye gap up-pal nyitott, és akkor itt látjuk azt, hogy elindult felfelé, és egy bull flag-et csinált ide 20-70-re,
itt a stoppunk 10 cent volt, de valójában nem is 10 cent, csak 6 cent volt az, amit bírni kellett. Elindult, kitört, itt nem akar tovább menni, ezért egy felezést eszközöltem, így tudtam hagyni egy kicsit a stoppom alá is menni, maximum nullába stoppolt volna az egész. Ugye egy ilyen belépővel itt felezünk, és utána itt nem stoppolt ki minket, elindult tovább felfelé, és itt, amikor elérte a 21-et, egy másik felet ki kellett szedni, ugye a kerekszám előtt, én ki is szedtem, aztán már nem léptem vissza, és most már majdnem, hogy ezen már $0,5 profit van, aki még egy félel benn maradt úgy, hogy a belépőjén van a stop. Szóval ez a két day trade-em volt ma, most nézzük meg, hogy a piac mit csinál éppen. A SPY itt az elmúlt pár percben ráfeküdt erre a 129.70-es támaszra, hogyha ezt megnézitek, akkor ez itt ugye pont ez a régió, innen akár mehet is tovább felfele, még a 130-at ugye már kétszer megpróbáltuk támadni, hát kíváncsi várjuk a nap végét. Köszi a figyelmet, és szép napot kívánok! Most ebédidő jön igazából Amerikába is, tehát ne nagyon nyomkodjátok. Köszi a figyelmet!